Bizonyított tény, hogy a gyermekek fejlettsége 6. életév környékén iskolakezdés előtt akár 3-4 év különbséget is mutathat. Ha ma rákeresünk az interneten, több száz iskolára való felkészítő foglalkozást találunk. 2017-ben felismertük, és az országban elsőként egy egyedülálló iskola előkészítő csoportot indítottunk a Dunakeszi Kincsemsziget óvodán belül, melyet Varázshíd iskola előkészítő csoportnak neveztünk el. Ebbe a csoportba azok a gyerekek kerülnek felvételre, akik még egy nevelési évre óvodában maradnak. Az iskola előkészítő teljesen különbözik egy normál óvodai nagycsoport napirendjétől. Most egy egyedülálló lehetőséget szeretnénk bemutatni mindazok számára, akik szintén fontosnak tartják a gyermekek iskolára való felkészítését. Bízunk benne, hogy érdeklődsz a lehetőség iránt, és szeretettel üdvözlünk a programunkban. Az elmúlt egy évben rengeteget fejlődött az önértékelése, a bátorsága, és így nagyon nagy erővel indult neki az első osztálynak.